Sziasztok! A mai videót, mint ahogy látjátok, a természetben fogom megcsinálni. Amúgy csak szólok, hogy nem tudtam se leülni, se semmi. Szóval most így állok, és be vagyok környedve. Na mindegy. Napszemeg van rajtam, mert kb. Ilyen 11 óra lehet. És amit hallotok most, az egy repülő. Úgy gondoltam, hogy csinálok egy olyan videót, mert kb. Már 2 éve nem volt, hogy mesélek egy kicsit, mi történt velem az elmúlt, egy évben, fél évben. Nem is tudom. Meg egy kicsit így beszélgessünk szerintem. Én nagyon szerettem annó felvenni ezeket a videókat, szóval úgy gondoltam, hogy most kijövök ide a kertbe. Mondanám, hogy elmentem valami erdőbe, vagy ilyen helyekre, de nem. Ez csak a kert, és egy fa mögöttem. Na mindegy. Szóval nem is tudom, hogy hol kezdjem. Annyira durva, hogy ugye most vizsgáztam ebben a hónapban, hogy ez a második évem, és jövőre már végezni fogok. Hogy történhetett ez? Hogy lett ilyen gyorsan vége, én nem is értem. Már most az egyik barátom most államvizsgázott, és hála égnek meg lett neki. De annyira durva, hogy egyet pislogok, és akkor már meg lesz a diplomám, mármint remélem, hogy meg lesz. Tehát csak meg lesz, nem? Olyan durva, mert annyi minden van a fejemben, hogy nem is tudom, hogy miről meséljek hirtelen. Hát, most ebben a múlt hónapban elég sokat kellett tanulnom. Persze a kutya is elkezd ugatni, na mindegy. Szóval elég sokat kellett tanulnom, hogy meglegyenek a vizsgáim, meg ilyesmi. De amúgy szerintem ez volt a leglazább szemeszterem. Ahhoz képest nem voltak annyira nehéz tantárgyak, még holnap lesz egy vizsgám, de aztán ennyi, és igazából le is tudtam amúgy ezt a szemesztert, és egész jó eredményeket is értem el. Képzeljétek el, hogy kaptam most ösztöndíjat is. És eddig még nem kaptam. De most kaptam a téli szemeszterre. Szóval tök jó, és egészen jó összegben, szóval. Most hát szerintem jó összegben. Szóval én örülök neki. Amúgy nem tudom, nagyon sokszor használom azt, hogy szóval bocsi. Na mindegy. Képzeljétek el, hogy erről amúgy szerettem volna amúgy is mesélni, hogy február vége felé kiderült, hogy endometriózisom van. Az egy betegség, egy ilyen női betegség. Szóval fel akarom hívni amúgy a figyelmet arra, hogy mindenki menjen orvoshoz tényleg. Bár nekem nagyon-nagyon fájt a hasam. Konkrétan képzeljétek el, jó, ez ilyen női téma. Valószínűleg a férfiak nem tudják, lehet, hogy miről beszélek. De képzeljétek el, hogy nem tudom, mennyire nyíltan beszéltek erről, vagy mennyire akarjátok. De a lényeg az, hogy amikor megjött a menstruáció, annyira fájt mindig a hasam, hogy rendesen bekörcsöltek az izmaim. Nagyon durva volt, és már olyan gyógyszert is adtak, amit ilyen operációkor szoktak használni, és nem is használt. Mint hogy így ugyanúgy be voltak körcsölve az izmaim. És akkor döntöttem, hogy meg amúgy is kellett volna mennem már vissza ilyen, mi az magyarul? Ilyen kontrollvizsgálatra. És akkor derült ki, hogy ez a betegségem van, szóval figyeljetek, mondjuk lányok, megmondom elsősorban olyan tünetekre, hogy hát tudom, de például erős menstruációs fájdalmak, azok mindig, ez azért rossz intőjel, biztos, hogy ott van valami gond, hogyha valakinek erős menstruációs fájdalma van. De annyira érdekes, mert nekem például 12 éves koromtól, ugye, ez volt. Én rendesen mondjuk a középiskolába is kimentem, vagy alapiskolába és általános iskolába kimentem az osztályból óra közben, mert annyira fájt a hasam, meg ilyenek, szóval lehet ez már hamarabb is kialakult nálam, csak most vették észre. De hála égnek, ugye így a mélyemben van egy ciszta,
és az most ilyen bocsi, csak valami mászik a lábon, az ilyen 2 centis, szóval nem is kell operálni, szedek ugye elfogamzásgátlót, és akkor így reméljük, hogy minden rendben lesz. De hálaiknek nekem úgymond nem olyan súlyos, hogy például állandóan fájósan, vagy ilyenek. Főleg már most, hogy elkezdtem szedni ezt a gyógyszert. Szóval remélem, hogy minden rendben lesz. Na mindegy, ez az egyik ebben az évben volt, ami így nem mondom, hogy lesújtott, de azért hát próbálom pozitívan venni, bár nem tudom, mennyire lehet. De ugye ez a betegség meddőséget is okozhat. Szóval azért elég durva, és nagyon sok nő nem is tudja, hogy ez a betegsége van, vagy pedig nem tudják kezelni. Elég szomorú amúgy, hogy nagyon sok nő gondolja, hogy mondjuk ez a betegsége van. Fog jönni vonat amúgy. Szóval kivágom. Szóval Istenem, mennyit használom még ezt a szót? Ott egy gólya. Na mindegy, erről annyit szerettem volna beszélni. És még ilyen, ami meghatározó volt ebben az évben, pár hónapban, az az, hogy hát nem tudom erről mennyire akarok beszélni ilyen nyíltan, de anyukám beteg lett. Ilyen egy hónap, 2 hónapja jöttünk rá, és hát jöttek rá az orvosok. Hála égnek, időbe vették észre, és most ilyen kezelésekre jár egész hónapban. Ennyit akartam erről megosztani, hogy egy kicsit így belelássatok így a háttérben is, azért sem voltak annyira videók, bár már ezt nem akarom annyira mondani, mert mindig azt mondom, hogy lesznek videók, és aztán utána meg mindig valami közbe jön, és aztán nem érek rá, vagy valami más dologom van, vagy más dolog közbe jön. Én most már csak azt szokom mondani, hogy amikor lesz időm, akkor biztos fogok videózni. Például most megint elkezdek majd dolgozni szombattól. Így megint nem tudom, hogy mennyire lesznek videók, mert ugye nyiton is sokat segítek, meg hát azért sok dolgot ugye én csinálok most már. És ugye valószínűleg úgy fog dolgozni, hogy 2 nap dolgozok, 2 nap nem, így majd meglátjuk, hogy mennyire fog. Milyen jó ez a kis szél utca. Meglátjuk, hogy mennyire fog időm lenni videózásra, de majd próbálok keríteni időt. Aztán, hogy valami jót mondjak, ami nem betegséggel kapcsolatos, és idén történt. Nem tudom. Hát például majd biztos el akarok menni valahova nyaralni. Nyáron. Most nyaralás. Nem is vagyok középen. Várjatok. Szóval remélem, hogy eljutok majd valahova. Akár így Balatonra. Bár tudom, hogy elég drága lett. De azért remélem, hogy el tudok menni majd. Valamint nem tudom, a jövő, hát a 3. évem, ugye majd a főiskolán, ez megint olyan necces lesz. Viszont hála égnek sok kreditet felvettem, és elvileg jövőre csak ilyen 3 vagy 4 tantárgyat kell felvennem, így lehet csak egy héten egyszer fogok bemenni suliba, és a többi nap majd dolgozok. Legalábbis így tervezem. Voltunk esküvőben most, a barátunknak a tesója ment, nem férjez, hanem na mindegy, házasodott össze. Ott voltunk, az egész jó volt. Vágnák be valami képet, de szerintem egyiken sem nézek ki jól. Szóval mindegy. Aztán hát ja, olvasok. Gondolkoztam, hogy csak megint egy olvasós videót, már nem tudom, hogy ebbe a évben volt már valami olvasós videó, de szerintem csak annyi, hogy miket szereztem be, de már 21 könyvet elolvastam idén. Szóval gondoltam, lehet csinálok belőle ilyen összegzőt. Bár akit érdekel, írjátok meg esetleg kommentbe, ha eljutottatok idáig, hogy érdekel titeket.
olyan videók érdekelnek el, hogy kijövök ide a természetbe, a kertbe, és hogy csak így beszélgetek mindenről, ami eszembe jut. Bár ez a videó egy kicsit szomorú lett. Elég sokat beszél, bocs, hogy mindig a távolba nézek el, nem tudom, minek érzem magam. Valami művésznek, hogy mindig a távolba meredek. Na mindegy. Szóval, hogy érdekel titeket ez? Bár mondom, most egy kicsit ilyen szomorú dolgokról beszéltem, tehát tényleg ez történt velem az elmúlt fél évben. Bár kollégiumban amúgy tök jó volt. Barátaimmal így sokat bulisztunk, meg így. Nagyon jó. Amúgy nem gondoltam volna. Én ugye másik egyetemre jelentkeztem még. Mikor? Tavaly előtt. És ott nem éreztem jól magam. Nem is szereztem így barátokat, szóval annyira nem, meg ugye szlovákul ment az egész. És tudni kell rólam, hogy azért értek szlovákul, meg így el vagyok. Ez is egy repülő. Na mindegy, de azért így konverzációs szinten, mint hogy így beszél kommunikációs szinten, nem tudok annyira perfekt. Szóval, na mindegy, ott annyira nem tetszett, és hogy átiratkoztam egy másik főiskolára. És nem is gondoltam volna, hogy ilyen jó barátokat szerzek amúgy. Nagyon. És van, hogy mondjuk napi szinten beszélgetek velük, vagy így, és na mindegy, nagyon örülök, hogy ez lett a vége. Remélem, hogy majd utána is fogjuk tartani a kapcsolatot, amikor vége a főiskolának. Bár most nyáron is tervezünk majd elmenni közösen valahova. Mert az még a jövő. Még miről meséljek? Hát, hogy mire szeretnék mondjuk félretenni, most így a nyári pénzemről beszélek. Amúgy semmi komolyról, tényleg csak szeretnék elmenni valahova kirándulni, meg nem tudom, gondolkoztam, hogy veszek egy új képet magamnak. De az olyan, nem tudom, szerintem nagy kiadás is lehet, hogy most idén ez nem fog beleférni. De nem baj. És most félre akarok tenni, mondtam. És mivel ez miatt, hogy félre akarok tenni, valószínűleg nem lesz ilyen. Könyveket fogok venni, meg mindenféle olyat, amire pont szükségem van, de lehet nem fogok egy új képet venni. Ugye nem tudom, tudjátok el, hogy én nagyon sokat játszok például számítógépen is. Ők így este, vagy így. És arra akartam volna. Mi mászik a lábam? Meg nem tudom, ezen a héten például nem tudom, ismeritek el, vagy valaki van innen a környékről, aki ismeri ezt a Ipoly Festet. Szomon is szokott lenni, meg Ipoly Tamáson is most lesz. Most azt lezek amúgy szombaton, bár nem biztos, attól függ, hogy meddig fogok dolgozni. De elvileg ott leszek, most a irigy hónai mirigy lesz. Szerintem jó. Szabon az múlt héten volt. Amúgy is beteg voltam, szóval nem tudtam volna elmenni. De szerintem nem is voltak olyan jó programok. Jó, és azt a Maradicski ki volt, arra elmentem. Nem volt annyira rossz, de most lesz, azt hiszem július 2-től 4-ig. Ilyen Dunakanyar Fesztivál, vagy nem is tudom mi a neve. Pontosan, most bocsi. De arra az egyik nap tervezünk elmenni a barátommal. Nem tudom, hogy valaki ott lesz. Ez most. Szóval nem tudom, hogy valaki ott lesz. De lehet, hogy majd elmegyünk valamelyik nap. De csak egy napot, nem így mind a 4-re. Majd amikor pont nem fog dolgozni. Na mindegy. Szerintem ennyi is lett volna ez a kis csevály, mert látom, hogy már 19 percnél vagyunk. Bár itt majd le kell vágnom a vonatokat, meg amikor azt mondom 36-szorról, szóval. De kb. Ennyit akartam megosztani így az elmúlt fél évemről, meg így végérma össze-vissza beszéltem, de mindegy. Sajnos nem a legpozitívabb, de amúgy a végpozitív vagyok. Úgyhogy mondjam, nem hagyom magam, hogy így szomorúkodjak ezeken. Próbálom agyba is mondjuk tartani így a lelket. Egy kicsit negatívabban veszi. De igen. Szóval
az fontos, hogy nem sajnáltatásból, vagy ilyenekből mondtam el ezeket, csak gondoltam, megosztom tényleg azt, ami velem történt ebben a fél évben. Nem úgy vegyétek, hogy most úristen, így álltam a kamera előtt, és akkor elmondtam a rossz dolgaimat. Ez szimplán csak az, hogy ami a lényeg,